Jó napot kívánok, köszöntöm Önöket itt a Klik TV Mévíz című műsorában, és itt van velem Tüttő Kata. Jó napot kívánok! Leendő Európa Parlamenti képviselő, aki, mint tudjuk, be fog jutni, tehát már nem is kell nekünk szurkolnunk ezért, hogy... Azért megköszönöm meg a szavazatokat, ezt még inkább. Főpolgármester helyettes, és sikeres nők közül, ugye múltkor beszélgettünk arról, hogy a 9. legbefolyásosabb nő most az valószínűleg jelentősen előre lépett, hiszen elérte azt, amiért egész évben küzdött, hogy a lakossági vízdíjon kívül közületek és egyebek, akik nagy vízfelhasználók és teljesen indokolatlanok használnak kedvezményes tarifát, azok most többet fizessenek. Már amennyiben öröm önmagában az, hogy bárkivel többet tudunk fizettetni. De erről később fogunk beszélni. Jó. De jól vezettem föl? Igen, tehát ugye mi volt a lényege a küzdelmemnek? Ugye az egész vízágazat a szakadék szélén táncolt a kormány döntése miatt. És ennek a legfőbb eleme az, hogy arra kényszerítette az összes vízszolgáltatót a kormány, hogy féláron adja a vizet a nagy ipari fogyasztóknak. A lakosságot védeni kell, mindig is ezt mondtuk, de az, hogy féláron menjen a víz azon az áron a benzinkutaknak, meg a hoteleknek, hogy közben a hálózat meg tönkre megy, és mindannyiunk vízbiztonsága veszélybe kerül, na ebből a szakadékból kellett kihúzni a vízügyet, és sikerült megtenni. Ugye manapság Magyarország a mi hazánknak szokott sikerülni bármit elérni a kormányzatnál, majd erről is beszélünk mindjárt. Nem sejt mögötte valamilyen rafinériát? Nyilván az ember óvatos. Ugye én azért is vállaltam, hogy beleállok a vízügybe, mert tudtam, hogy a nap végén a felelősség az enyém, és hogy a kormány el fog bújni Budapest szoknyája mögé, és ez történt. De ugyanez történt már a pandémiánál, a járványkezelésben is. A kormány nem hozott döntést, nem csinált semmit, és Budapest volt az, aki előre ment. Magunk döntöttünk nyitásról, zárásról, mi döntöttünk először maszkviselésről, mi döntöttünk először tesztelésről, mi döntöttünk arról, hogy megértjük és megvizsgáljuk, hogy mi történik a kínai vakcinával, utána mi történt az energiaválságban. A kormány még azt mondta, minden rendben van, és Budapesten mi voltunk, én voltam az, aki kiálltam a nyilvánosság elé, és azt mondtam, hogy baj lesz energiaügyben, és el kell kezdjünk gondolkozni energiabiztonságról, hogy fogunk kevesebbet fogyasztani, hogy mi lesz télen. Ugye emlékszem, amikor beszéltünk is, hogy gúnyolottak magán. És ugye, és én tudtam, de én azt mondtam, hogy az én dolgom az, hogy felelős döntéseket hozzak. Én felelősséget vállaltam egy közösségért, és ilyen, ez azt jelenti, hogy az ember nem csak a népszerű ügyekbe áll bele, és a vízügy az ilyen. És a vízügyet vissza kellett hozni a szakadék széléről, és én tudtam, hogy az lesz, hogy a kormány is tudta, hogy ezt meg kell lépni. De kellett valaki, egy bűnbak, akire ezt rá lehet húzni. És mondtam, hogy én vállalom. Tehát nem baj, lőjenek, mondják azt, hogy én vagyok itt a rossz gonosz, de legalább mozduljon ki az ügy, mert az ember a nap végén hasznos akar lenni. Tehát az ember azért vállalja ezt a pályát, azért foglalkozik közügyekkel, hogy valami hasznosat tudjon tenni a közössége számára. Jó, én követtem el a hibát, amikor a felvezetésben szóba hoztam a vizet, mert tudtam, hogy annak kezdve hát folyni fog, mint a víz, de majd visszatérünk. Akkor most már maradjunk tényleg ezen a vágányon, hogy nyilván, hogyha ez egy ilyen, az ön szempontjából ez most egy siker, lakosságnak nem emelik, ugye bármennyire is a jobb oldal elkezdte ütni, vágni önt azzal, hogy Tüttő Kata azért küzd, hogy a lakosságnak fölemeljék a vízdíjat, de ez viszonylag hamar lekerült a napirendről. Hát mivel ugye soha nem mondtam ilyet. Pont az ellenkezőt. Ez őket? Pont az ellenkezőt mondtam, utána azt mondták, hogy mi el akarjuk zárni a vízcsapot az agglomeráció fele. Sose mondtunk ilyet, sose akartuk elzárni a vízcsapot, mindig azt mondtuk, hogy az állam, az állami cég vesztességét, azt ne a budapestiekkel fizettesse meg. Ezt mondtuk mindig. Ugye persze, tehát, hogy miért vagyok óvatos ezzel a mostani vízdíjrendelettel, mert az ország egészében sikerült kimozgatni a vízügyet a szakadék széléről, de persze a kormány hozott egy olyan döntést, aminek valószínűleg az a következménye, hogy Budapest, hogy folytatják Budapest kifosztását, ahogy más területeken is, tehát Budapesten megemeli a kormány a vízdíjat, nem mi, a kormány, és a megemelt vízdíjat elviszik, és majd építenek belőle. Már ez a nem lakossági vízdíj. A nem lakó, tehát hogy továbbra is most csak a cégekről beszélünk, a lakosságé, az változatlan, ezt mi is így akarjuk, a kormány is így akarja.
De önök szolgáltatnak például egy köztulajdonú cég, a fővárosi vízművek az önkormányzat tulajdonában van. Mi adunk vizet, és a kormány dönti el, hogy ezt a vizet a gazdasági szereplőnek, aki egyébként profitot termel, ezt mennyiért kell odaadni. Nem a víz kitermelési költsége, meg a víz eljuttatási költsége számít, hanem eddig a kormány mondta meg, hogy ez ennyi és kész. És ugye jutottunk oda, hogy 10 év alatt nem változott ez a díj. Most fog változni. A kormány döntött róla, és most az a döntése, hogy amellett, hogy lesz egy egységes országos vízdíj, tehát ugyanannyit fog fizetni az akkumulátorgyár ott, ahol nincs víz, mint mondjuk az az autómosó, ahol meg van a közelben víz, ez kinyit egy újabb kérdést, hogy ez miért észszerű, nem igazságos, és nem is észszerű, mert ugye ott, ahol van elég víz, és nem olyan drága a kitermelés és az eljuttatása, ott lehet, hogy észszerűbb vízigényes ágazatokat létesíteni, mint olyan helyen, ahol egyébként véges mennyiségű karsztvizet fogyasztunk. A kormány most úgy döntött, hogy mindenhol ugyanannyit kell fizetni, nyilván ez az akkumulátorgyárak támogatásáról szól részben. Amilyen döntést még hozott, hogy a kormány maga fogja megmondani, így leír egy papírra, egy cetlire a számot, hogy melyik vízszolgáltatónak mennyi pénzt kell befizetnie egy állami alapba. Tehát mi történik mindenben, a kormány mindent központosítani akar, a fejlesztéseket is. Tehát azt mondja, hogy jó a működés, a vizes cégek működjenek, fizessék ki az áramot, meg a bért, meg a karbantartást, de a fejlesztés, tehát a csőcsere, meg akár egy új vezeték építése, arról már a kormány akar dönteni. Hogy éri ezt el? Beszedi Budapestről, a gyógyszergyáraktól a megemelt vízdíjat a fővárosi vízművek. A kormány meg azt mondja, hogy egy bizonyos részét ennek a bevételnek be kell fizessük egy állami alapba. És az állami alap fogja eldönteni a miniszter, hogy abból a budapesti pénzből, melyik szerintem akkumulátorgyárhoz fognak egy struktúrát építeni. Emlékeztet engem a rezsivédelmi alapra, amiből most kivettek nem olyan régen egy hatalmas összeget azért, hogy Feri egyet tudnájon belőle vásárolni. Tehát, hogy egy fekete dobozként fog működni, akkor ezek szerint ez a pénz. Hát meg ugye nekem mi fáj a legjobban, hogy megint az történik, hogy budapestieket többletadóztatjuk, nem itt hagyjuk Budapesten a pénzt fontos fejlesztésekre, mert egyébként Budapesten rengeteg fejlesztés áll sorban, nem új dolgokról beszélek, meg mini Dubajról, hanem vízcsőről, felüljáról, útról, parkról, villamosról, buszokról. Tehát ide egy csomó pénz kellene, hiába fizetjük be ezt az adót. Ez mind ugye megy a kormányhoz, és most ezt a típusú kifosztási mechanizmust terjeszti ki a kormány a vizes fejlesztésekre. De mégis ünnepel. Ünnepelek, mert az ország egésze szempontjából, a vízügy egésze szempontjából, a vízbiztonság szempontjából ez egy előre lépés, és szerintem ez nélkülem nem történt volna meg. De az úgy nem zavarja, hogy nyilván sokan, akiknek most megemelik a vízdíjat, még ha állami cég vagy nem állami cég, de cégszerűen használják, azok meg átkozzák magát, hogy drágább lesz a víz. Ha nincs cső, mert szétlyukad, akkor hiába olcsó a víz, nem fog jutni senkinek. Se a akkumulátorgyárnak, se a gyógyszergyárnak, se az autómosónak, se nekünk. Tehát ugye mindannyiunknak az az érdeke, hogy a vezetékhálózat életben maradjon. De biztos, hogy egyébként ez a pénz, amiről mondta, hogy beszedik, és nem tudja, hogy hova fog menni, az pont arra fog jutni, hogy lehessen ezeket a kiukadt csöveket. Semmi se biztos, ez a küzdelem nem ért véget. Nem akarok a kedvét elvenni, meg a jó hangulatát. Nyilván, hát mindig van egy árny oldala ennek az egésznek, és tudtam, hogy ha a kormány hoz ilyen döntést, akkor annak én nem fog körülni. De ezt az örömet nem szerzem meg neki. Ez a küzdelemnek egy első nagyon fontos lépése, de itt nem ért ez véget. Tehát ugye ahhoz, hogy a budapestiek ellátás biztonságára azt tudja mondani, hogy ez egy létező fogalom, és 30 év múlva is fog folyni a csapból víz, ahhoz kell a Budapest és a kormány között egy megállapodás arról, hogy a meglévő 5000 kilométer vezetéket hogyan tartsuk együtt életben. Mert ezt a fogyasztókkal megfizettetni nem lehet, mindig is a köz építette meg ezt a hálózatot. A köznek van ebben dolga, hogy összerakjuk ennek a lábait, hogy mi az, amit a fogyasztó fizet, ebből mi az, amit a lakosság fizet. A lakosságot védeni kell, ebben mindannyian egyetértünk, mert a víz ugyanolyan közszolgáltatás, mint az oktatás, meg az egészségügy,
mindenkinek joga van egészséges ivóvízhez hozzáférni. Az a kérdés, hogy mindenképpen a közfizet mindent. Mert ugye nem, a pénzt nem nyomtatjuk egy pincében, hanem ez mind adóbevételekből van. Mindig az a kérdés, hogy kire milyen arányban terheljük ezeket a közös ügyeket. Ugye azt mondja, hogy legalább olyan fontos, mint az egészségügy, akkor mondjuk egy mai hír szintén, hogy az egészségügyből elvettek némi pénzt a kormányzat, és átpakolták a Bogyoródi autópálya kiegészítési az építési. Ez csak, hogy mennyire fontos a mai kormányzatnak az egészségügy. De tegnap elég érdekes napot zárt a fővárosi közgyűlés. Láttam az ön vonulását is, amint átmentek egyik a fővárosból, illetve a városházáról az első kerületbe. Hogy egyébként tényleg az érdekel elsően, hogy lelkileg hogyan lehet viselni ezeket a folyamatos támadásokat, nyomásgyakorlásokat. Hallottam Wintermantel urat, ahogy felsorolja azt, amit neki kottába föl kell énekelnie, hogy mennyi pénz, hogy a rendszerváltás óta a legnagyobb guruló dollárok, mit tudom én szóval. Wintermantel Zsoltot sajnálom, hiszen ismerem őt szerintem 20 éve a fővárosi közgyűlésből. És tudom, hogy egyébként egy tök normális ember. És van egy olyan pártban, az ahol... édesapja tudja, hogy mit csinált? Nem. A Szovjetunió című lapot szerkesztette. Kollégám volt, csak egy kis kulináris érdekességként mondtam. Nem ismertem az ő családi történetét. Azért sajnálom, nyilván ő választotta a pártját, hogy egy olyan pártnak a képviselője, ahol a kezében nyomnak egy papírt, és azt kell felolvasni a fővárosi közgyűlésen. Egy olyan papírt, aminek nincs egy igaz betűje sem. Ugye tegnap mi történt? Elindult a választási kampány. Budapest ostroma zajlik már egy ideje, de ugye elindult nem csak a főpolgármester elleni támadás, de a kerületi polgármesterek ellen is. És mi tudjuk itt, a fővárosi közgyűlésben, hogy csak együtt tudjuk ezt végigcsinálni. Tehát ha szét tudnak minket választani, ha egyenként vadásznak le minket, akkor ez sikeres lesz. De hogyha összetartunk, és szolidaritást vállalunk egymással, akkor ezen túl fogunk tudni jutni. De csak akkor fogjuk sikerülni, ha együtt maradunk, mert együtt erősek leszünk. És ez történt tegnap. Naszai Márta ellen a helyi Fidesz és a volt ágyú a jobbikosok. Többséget szereztek, és méltatlan eljárást folytatnak a polgármester asszonnyal szemben, hogy ellehetetlenítsék. És ugye a fővárosi közgyűlésnek tagja az első minden polgármester, és nekik kötelességük részt venni a fővárosi közgyűlés ülésén. És mikorra hívtak össze egy fegyelmi tárgyalást a polgármester asszony ellen, pont a fővárosi közgyűlés napjára. Ezért a közgyűlés úgy döntött, a közgyűlés koalíciós többsége, hogy megszakítja a fővárosi közgyűlés ülését, és együtt felkísértük a polgármester asszonyt a fegyelmi tárgyalásra, felszálltunk a 16-os buszra, főpolgármester úr, polgármesterek, ennyi polgármester még egy 16-os buszon sose ült együtt, hogy kifejezzük a szolidaritásunkat mellette, mert tudjuk, hogy ami ellene zajlik, az egy hazugság és méltatlan, és azt is tudjuk, hogy ez mindannyiunkkal megtörténhet, és meg is fog történni. És akkor tudjuk Budapestet megőrizni, Budapest szabadságát, ha ebben mi összetartunk, és nem hagyjuk, hogy egyenként vadászanak le minket. Ugye a kiállás után, tehát az első kerületi polgármester asszony védelmében rendezett kiállás után visszamentek és folytatták a immár a fideszesek nélkül, akik nem tudom milyen okból nem voltak hajlandóak részleni egyébként egy főáros, egy bármilyen ilyen kvázi parlamenti életében. Ez nekik is kötelező ülés, igen. Költségvetés elfogadása. Ugye nagyon sokat hallhatunk arról, hogy alig-alig van pénz, hogy sőt közelben van a főváros, mégis képesek voltak elfogadni egy, akik ott maradtak egy hangon egy költségvetést. Ez mit mutat? Azt mutatja, amit az elejétől is mondunk, hogy sokan nem gondoltak rólunk, hogy ez a sokszínű koalíció, ez az ellenzéki koalíció, ez képes felelősen egy irányba húzni és kormányozni egy várost. Ugye azt gondolták sokan, hogy ha a polgármesterek ülnek a közgyűlésbe, akkor mindenki a saját érdekeit fog nézni, és nem az egészét.
de ebbe a közgyűlésbe olyan felelős tagok ülnek, akik képesek a saját napi ügyeiken túllépve egy közös célért dolgozni. És Budapesten, Budapest ma szimbolikusan ez a vezetés nem azt vállalta csak, hogy működteti ezt a várost, működtetjük, hanem azt is vállalta, hogy mutat egy másik utat Magyarország számára kormányzásban, együttműködésben, kompromisszumképességben. Budapest ma a szabadságáért küzd. Azért küzd a szabadságáért, mert csak az a város követelheti vissza a szabadságát, akinek a lakói emlékeznek rá, hogy ezt a szabadságot nem önként adták oda. Tudjuk, hogy a kormány erősebb. Tudjuk, hogy bármelyik éjszaka hozhat olyan döntést, amivel ellehetetlenít minket. De mi az utolsó leheletünkig küzdeni fogunk azért, hogy az itt élők emlékezzenek rá, hogy ők ezt nem akarták. És egy nap ezt visszakövetelhessék az önkormányzáshoz való jogukat. Ugye ön mindig kiemelten foglalkozott az önkormányzatokkal, az Európai Unióban is az egyik dedikált feladata ez. Most két, az én érzékelésem szerint két nagyon-nagyon súlyos döntést hozott ez alatt a ciklus alatt az Orbán kabinet az önkormányzatiság ellen. Az egyik, az, amit szerintem nagyon kevesen foglalkoznak vele, és méltatlanul keveset, az, hogy egy ilyen ex-rex állapotot állított elő, hogy júniusban választás van, de majd a mandátum csak októberben fog lejárni, tehát egy ilyen bénakacsa. Itthon nincs ennek gyakorlata, de vannak más országok, ahol igen. Izlandon ennél hosszabb idő van, más országokban, itthon nincs ennek gyakorlata valóban. Tehát a közigazgatásnak is okoz fejtörést, a politika se látott még ilyet, de vannak ilyen országok, ahol így vannak a választások, hogy előbb születik meg, és van egy átmeneti időszak. Ugye ez, ahogy Nagy-Britanniára szokták mondani, hogy 400 évben nyírják a füvet, tehát Izland esetében 200 éve vágják a jeget, hogy de itt nem kevés, a demokrácia védelmében történt ez. Biztos, hogy nem. Tehát én sosem, mivel a Fidesz nem folytatja le azokat a társadalmi egyeztetéseket, nem tartja be az alapvető játékszabályokat, hogy ugye, mert ez egy ilyen fontos pillér a demokráciában, hogy ezeket a játékszabályokat, hogy hogyan válasszuk meg a képviselőinket, ezekről együtt döntsünk, és ezeket ne változtatgassuk hónapról hónapra, fél évről fél évre. A Fidesz régóta nem tartja be ezeket a játékszabályokat. Ugye itt van ez a másik változtatás, ami most érkezett, ugye ennek a változtatásnak mégis az a lényege, hogy visszaálltak a 2014-es módszertanra, azt is ők változtatták meg, hogy annak reményében, hogy sok polgármesterük lesz, és majd azok fogják uralni a fővárosi közgyűlés többségét. Most egy listás szavazásra álltak vissza, önök azt mondják, hogy akkor így kell megnyerni. De ez a Mi Hazánkkal való összjáték, ez miért nem nyilvánvaló a társadalom számára? Miért érdekelni? Tehát, hogy és ha nyilvánvaló, következik ebből bármi, bárkinek a mindennapos életében. Tehát, hogy mindenkinek megvan a maga gondja, baja, mint hogy ilyen szintű politikai bugyrokkal foglalkozzon. Azt mondta nekem itt még kamerákon kívül, hogy nem biztos, hogy ez az utolsó változtatás. Mire gondol, hogy megszüntetnék a közvetlen főpolgármester választást? Ugye egy tippet nem szeretnék adni. A Fideszt ismerve, mivel nem közérdek mozgatja őket, hanem hatalmi érdek, hogy mi van az ő fejükben, nem tudom. Csak simán az én óvatosságom arra int engem, hogy ne gondoljam azt, hogy ezek a végső játékszabályok. Lehet, hogy ezek lesznek, de a Fideszből kitelik, hogy februárig bármilyen szabályt megállítja. Ön az Európa Parlament felé tart, és ezekben a pillanatokban, amikor itt ülünk és beszélgetünk, elég fontos tanácskozás folyik az Európa Parlamentben. A magyar miniszterelnök egy központi figurájával volt most a mostani csúcsnak. Mi úgy gondoljuk, hogy nem egy pozitív szerep ez, amit ő vállalt. Ő azt láttam, ahogy például újságírók lerohanták, hogy ezt kifejezetten élvezi. Mondta már többször, hogy nem szeret tippelni, de mégis mire játszik egyfelől Orbán Viktor? Arra idáig arra beszélünk, hogy az önkormányzatiságot is át akarja alakítani. Azt is mondja, hogy el akarja foglalni az Európai Uniót, nem ki akar lépni, hanem el akarja foglalni. Mire játszik, és hogyan játszik, és van-e ön szerint eredménye ennek? Lehet-e eredménye?
Én nem vagyok ilyen politikai elemző, nem vagyok gondolatolvasó, és egyet megtanultam a miniszterelnöknél, hogy, és ő maga tanított minket erre, hogy ne azt figyeljük, amit mond, hanem csak azt, amit csinál. A miniszterelnöknek egy dolga van, hazahozni az Európai Uniós forrásokat. Ez Magyarország érdeke. Engem csak az érdekel, hogy az a kohéziós forrás, amiben az önkormányzatok ma minden fejlesztést csinálnak, a bölcsődeépítéstől kezdve, az útépítésen át, a vízhálózat és csatornafejlesztés, ez mind Európai Uniós forrásból van, és az a miniszterelnök miatt vannak ezek a források felfüggesztve. Az ő dolga az, hogy egy olyan megállapodást kössön, amiben ezek a pénzek hazaérkezhessen. Úgy tartsa be a játékszabályokat, hogy ezek megérkezzenek, a többivel nincs dolga. Jó, de hát ugye a kérdés az, hogy megérkeznek-e. Tehát az irány, amit Magyarország vet, az arra mutat, hogy megérkeznek majd ezek a pénzek. Most ugye a kormányzat elkezdte ünnepelni önmagát azzal, hogy a pénzek egy része, egy harmada az egyik alapnak az egy hála az égnek. Megindult. Nagyon és hogy lám-lám, ezek hogy milyen. Az én kollégáim kiszámoltották egyébként, hogy ezzel 200 millió forintot, de rossz számot mondok, 200 millió forintot, de majd megint kell lehőzni. Ez nem olyan, de annyit veszítettünk azzal, hogy ezt az egy évet elhúzták azzal, hogy nem teljesítették azokat a feltételeket. Hát hogyne? Hát gyakorlatilag Magyarország elesett a helyreállítási és ellenálló képességi alap pénzeitől, mert nem tartja be a játékszabályokat. És ugye így elestek a városaink is. Csak Budapest erre összerakott több száz milliárd forintos olyan beruházás, közvilágítási LED lámpacsere, napelem, geotermia, saját energiatermelés, biomassa, biogáz, elektromos buszvásárlás, csupa olyan projektünk állott sorba, és tettük le a kormány asztalára, amit Európai Uniós pénzből meg lehetett volna csinálni. Akár visszatérítendő támogatásból, akár vissza nem térítendő támogatásból, és ezeket veszítette el a miniszterelnök, és okozott vele óriási kárt a közösségnek. De ezt már visszacsinálni nem tudjuk. Mégis maradnék egy picit az Európai Uniónál, annak ellenére nem akar jósolni, és nem akar elemezni. Nem vagyok politikai elemező. Én azért szeretem, amikor elemez. Szóval, magam dolgába fogok. Igen. Szóval, hogy az a terve, ugye, egy nagyon sokat mondott hangtel a miniszterelnök száját, azt mondta, hogy ő elfoglalni akarja az Európai Uniót. Hogy van erre reális esély, hiszen az Európa Parlamenti képviselőként ott felelős lesz abban, hogy ez az Európai Unió ne azokat szolgálja, akik ilyen populista és nem használok most más jelzőt, módon irányítják az országokat. Van-e arra ön szerint esély, ez szintén elemzés, de azért mégis foglalkozni kell vele, hogy Európa ennyi mértékben átalakuljon? Nem tudom, mire gondol a miniszterelnök. Egyet tudok, amit itthon csinált. Ugye, mert mi látjuk itthon, mi ez az elfoglalás, hiszen gyakorlatilag ez történt minden ágazatunkban. Mi ennek a sorrendisége? Először tönkreteszik, aztán elfoglalják, és utána nem foglalkoznak vele. Mert csak birtokolni akarnak mindent. Ez történt az oktatással, az egészségügyel, ez történt a vízügyekben. Tönkreteszi, elfoglalja, államosítja, és aztán nem érdekli, nem foglalkozik vele. Hát ha ezt a sorsot szánja, ezt a sorsot szánt a Magyarországnak, ha ezt a sorsot szánja az Európai Uniónak, az nagy baj, csak az Európai Uniónak még van immunrendszere. A magyar társadalomnak már sokkal csökkente. Szerintem az európai immunrendszer ezt le fogja küzdeni, csak ne olyan áron, ami Magyarország tagságába kerül. Ugye ezt mondta, ez az én dolgom részben, hogy barátokat kell keresni Magyarországnak, szövetségeseket. Az Európai Szocialista Párton belül, aki a második legnagyobb erő az Európai Parlamentbe, mert nekem az az érdekem, Magyarországnak az az érdeke, hogy Magyarország az Európai Unió tagja maradjon, és ehhez barátokra van szükség. Ha már az immunrendszerről beszélt, önnek mindjárt mennie kell, hiszen előadást fog tartani. Ezért egy nagyon rövid kérdés, bármilyen hosszú válasz lehet.
Tehát ha már immunrendszerről beszélt, Budapestnek megvan az immunrendszere, egyrészt a budapesti lakosoknak, és tudja, hogy amikor budapesti lakosok immunrendszeréről beszélek, akkor mire gondolok. A másik pedig, hogy maga a város képes-e tovább működni, tehát az önkezében van, még bármennyire az Európai Unió felé tartozik. Én itthon vagyok két lábban, végzem a napi tehát munkámat. Hogy ez üzemelni fog ez a város? Mi az utolsó leheletünkig erre vállaltunk kötelezettséget, ez a városvezetés az utolsó leheletünkig. Működtetni fogjuk ezt a várost, és Budapest küzdeni fog a szabadságáért, hogy egy nap visszakövetelhesse. Tehát van, és amikor a budapestiek immunrendszeréről... Budapest egy szabad város, és szabad is marad. Jó, hát én budapesti vagyok. Köszönöm, hogy itt volt. Köszönöm szépen. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra.